sportosat. Híradónk vendége Puskás Lajos, a Vasas egykori válogatott labdarúgója. Szervusz, üdvözlöm! Szervusz! Egyes hírek szerint mind a mai napig ott vagy majdnem minden Fáy utcai bajnoki mérkőzésen. Ez mennyire igaz, mennyire fedi a valóságot? 99% ott vagyok, valóban ott vagyok. A mérkőzéseken egyre kevesebb játékostársammal, de a Radu Jóskával minden meccsen részt vettünk. Akkor végül is a játékosokkal együtt élted meg azt a szörnyű 4 évet, amit az NB2-ben töltött a Vasas, illetve most a feljutást az NB1-ben. Valóban így van. Akkor is kiálltam a mérkőzésekre, amikor NB2-ben, illetve hát gyengében szerepelt a csapat. Bosszankodtunk, amikor gyengén ment a játék, örültünk, amikor gólt rúgtunk. Ez ilyen játék, természetesen, hogy kifogásaim voltak, meg szerettem volna, hogyha első osztályba játszik a csapat. Többször hangot is adtam ennek, természetes a normál határokon belül, a, hogy úgy mondja, a büfébe vagy a lelátókon, és mindig reménykedtem, meg drukkoltam azon, hogy a csapat nyerjen. Miért tartott ilyen sokáig a Vasas veszőfutása a másodosztályban? Mert kevesebb meccset nyertünk, mint az ellenfél, kevesebb gólt rúgtunk, mint az ellenfél. Én nem, most viszont feljutott a Vasas. Így van. Én nem hiszem azt, vagy úgy gondolom, hogy nem nekem kell most kielemezni, ebben a pillanatban kielemezni, hogy mi volt a probléma 3-4. De mégis ott a VIP szektorban, amikor a társakkal néztétek a meccseket, megbeszéltétek a problémákat folyamatosan, hogy hallottam. Miket? Azt mondtam, hogy többször hangot adtam a kifogásaimnak. Igen, annak a kifogásomnak adtam a hangot, hogy miért nem futnak a játékosok többet, miért nem futnak intenzívebben, miért maradnak ki a helyzetek, illetve úgy fogalmaztam, ahogy az Ilovszky úr fogalmazott valamikor, hogy állítólag a játékosok azt a szakmát gyakorolják, amit ők választottak. Ezt a szakmát szeretik a legjobban. És még pénzt is kapnak érte. Hát akkor mi a fenének nem lehet többet tenni érte? Na, ezt kifogásoltam én. Csak azt nem tudom elítélni, vagy azt nem tudom kritizálni, ha egy játékos nem tud többet. Ennek a megítélése a vezetéknek, vagy az edzőknek a dolga. Én szurkolói szinten, meg egy kicsit átlépve a szurkolói szintet tudok véleményt mondani, de óvakodtam különösen attól, hogy ha én is edzősködtem, az edző kollégának a munkáját kritizáljam. Nehéz szakma ez, illetve pontosan ez is egy szakma, de nehéz szakma, ráadásul olyan szakma, amihez minden lelátón ülő ember is majdnem jobban ért, gondolja ő, mint aki a padon ül. Úgyhogy ebbe nagyon csínyán kell bele menni. Azt már viszont jobb, megítéltem, ha úgy tetszik, vagy erőteljesen véleményt mondtam arról, hogy van egy vezetés, aki viszont összeszedi ezeket a játékosokat. Tehát a játékosok, egy játékos állománynak a kialakítása, hogy milyen tudásszintű, meg kiket hozok ide, annak a megítélése, bele kell szólni feltétlenül az edzőnek is, akivel ő dolgozik, hogy milyen embereket hoznak ide. De
kell lenni a vezetés között legalább egy embernek, és nem egy stábnak, erről nem szó, egy embernek, aki a fogó. Akkor, amikor számonkérés van. Uh-huh. Szóval itt a felelősség nem úgy van, hogy a szertárostól kezdve osszuk el emberek, ami van, ha sikertelenség van, vagy zsebeljükben sikereket egy szemébe. A felelősség aznek a döntő része azon az emberen nyugszik, aki ezeket összeválogatja. A sikerből már akad bőven ember, aki bele, két kézzel belenyúl aztán. De mégis általában vezetőedzők mennek el, ugye, és nem ők. Nagy többségben nincs beleszólás abban, hogy kiket igazolok. Mert az van kéznél. Én ahol voltam, vagy edzősködtem, én rólam sehol nem mondták, hogy én egy könnyű ember vagyok. De az biztos, hogy azt mondta, azt kiköveteltem, hogy engedj, én döntsek egy szemébe, de azt is mondtam, hogy én viszem a felelősséget egy szemébe, de azt engedjétek meg már, hogy ha a rugóláb elé oda kell tennem a hátsómat, hadd tegyem oda az belé, elé, a rugóláb elé, ahova szeretném. A vezetés, a közönség, vagy egyéb más közeg. Természetes tudomásul vettem azt is mindig kihangsúlyoztam, hogy a pénz kinek a zsebibe van. Ki felel az egyesületért, mint a gazdálkodásért. Ki teremti elő, már ha azt kell megmondani, hogy hova tedd, ki befektes bele, akkor viszont erőteljes beleszólást kérek, úgy mondom, hogy a felelősség csak az enyém. És hogy látja, jó kezekben van a Vasas? A győzelmet, a sikert, azt nem igen kell megmagyarázni. Inkorrekt lenne az én részemről, és vastagon tisztességtelen, ha én elkezdeném ezt elemezni. A Vasas főütött, örüljünk neki, és majd jövőre kérdezd meg, hogy jó kezekben van-e, sikerül-e ezzel a játékos állománya, vagy egy átalakított játékos állományból megkapaszkodni az első sorba? Ha sikerült, igen, ha nem, akkor kudarc van. Majd akkor, nem tudom, már a 78-at töltöm, majd akkor kérdezz meg, majd elmondom a 79-ben. Azért nehezen tudom elképzelni, hogy a Vasas az MTK útját járja, hogy libikózni fog lefelé az első-más osztály között. Azért a Vasas az, ha visszamegy és visszament, az ott fog maradni, nem? Mondom, ha több meccset nyernek, ha több gólt rúgnak, okay, akkor ott fog maradni. Nem fogod kicsikarni tőlem azt, amit nem akarok kimondani. Kétszeres magyar bajnok, kétszeres Közép-Európa kupa győztes csapattag vagy, csak a legfontosabbakat emeltem most itt ki. Mégis edzői pályafutásod során ezt mennyire respektálták, hogy egy ilyen edzőjük van a csapatnak? Abban az időszakban mennyire? Az egy teljesen más plac a játszani, vagy rávenni embereket, hogy játszon. Ha az edzőknek akkor van nagy szerencséje, hát azon kívül, hogyha az edző érti is a szakmáját, mondjuk tegyük föl azt, hogy tételezzük föl, hogy az edző érti a szakmáját, tehát megfelelően edzi, felkészíti a játékosokat, aztán van egy elképzelése a futballról. Itt azért lenne egy megjegyzésem, hogy elképzelése a futballról. Én szerintem néhány edző beleesik abba a hibába, ezt tapasztaltam is, hogy ugye azt mondják, hogy mi a filozófiája, az edzői filozófiája. Hát már bocsánatot kérek, ki a fenét érdekel az edző filozófiája,
van egy csapata, abból hozza ki a legjobbat, és nem pedig az ő filozófiájáról erőtesse rá. Hát ez egy vicc. De jól hangzó PR szöveg az volt. Lehet, az én fülemben nem. És ezzel eladta hozik. Magát. Az megint az én fülemnek nem jó. Ez nem, mint ahogy az se jó, amikor azt mondják a játék, vagy panaszkodnak az edzők, vagy hogy motiválni kell a játékosokat. Kérem tisztelettel. Egyszer hallottam ezt az öregektől, a Berendi Pali, mit motiválni? Mondja az Iászkám, hogy mondja meg, hogy mennyi a prémiumhoz kész. Hát szóval, amióta a főniciak kitalálták a pénzt, azzal nagyon sokszor lehet, illetve mindig összönözni is, úgy is, hogy plusz, úgy is, hogy mínusz. Emberek, pénzért játszunk, ha teljesítünk, ez nem tőlem származik a gondolat, az Ilovszky úrtól, ha teljesítünk, fizetünk, ha nem, akkor jön az ostor, vagy jön a mínusz. Világos, a közönség produkciót akar látni, senkit nem érdekel, hogy magának, maga összeveszett a feleségével, magának beteg a gyerek, ez a lelátókon ülő embereket nem érdekli, az érdekli, hogy teljesít. A szakmát válaszza, pénzért játszik, és a problémáját hagyja otthon. Csak ugye ma már vastag pénzért játszanak, és mégis nem egyszer azt lehet hallani, hogy motiválatlanok a játékosok. Mondom, én ezt el nem tudom képzelni, nem is tudtam edzőként elképzelni. A Rudi bácsi mondta, hogy rám mindig számíthat, mondta nekünk. Uh-huh. Én is mindig azt mondtam, hogy én rám mindig számíthatsz. Ha nyersz és teljesítesz, én mindent kihajtok, pénzt, lakást, mindent, kocsi, amit mindent kihajtok, amiben megállapodtunk, amiben nem menet közben változás nincs. Megállapodunk valamiben, te is számon kérheted, meg én is. Tehát én fizetek, de ha nem teljesítesz, akkor várhatod a bunkót is. Jó, de hát ez a mai generációnak ez már nagyon kemény lenne. Azért jó, hogy én már nem vagyok 30 éves vagy 40 éves. Igen. Hálát adok a sorsnak, hogy ebben de jól tudom, nem csak 10 évet edzősködtél, ugye? Vagy... Igen, igen. Én állítólag olyat hallottam, hogy azért, mert nem tetszett már akkoriban, egyes játékosok hozzáállása, mentális hozzáállása. Tehát nem lehetett őket több munkára bírni. Jól hallottad, meg a vezetőkkel se értettem ebből a szempontból egyet. A Vasasban voltam utoljára, ott papírom van róla, hogy nem feleltem meg a szocialista nevelési kultúrának. Na tessék. Megfogalmazták ezt a szakosztály vezetésnek, tekintélyes társadalmi pozícióba révő tagjai. Én mondtam, hogy akkor én megyek gyárigazgatónak, meg szakszervezeti vezetőnek, maga megjön ide, aztán próbálja meg rávenni őket, hogy többet fussanak, nagyobb erőbe dobásra játszanak, én nem tudom rávenni őket. Viszlát, nem tudok mit csinálni. És az idegeimet is fölőrölték ezek. Szóval nem tudtam már tolerálni, mert ezt a sok, tehát ezt a tendenciát nem tudtam tolerálni. Hányban volt? Nem is tudom én, 88, valahol itt, 82, valahol itten környékén. Pedig arra az időszakra még úgy emlékszünk, hogy akkor még aranylábú magyar labdarúgók voltak a futballpályákon, akik mind meghalnak a pályán. Jó képességű játékosok voltak, nagyon jó képességű játékosok voltak, nekem is a Vasasban. Én egy fantasztikus nagy hibát követtem el, amikor bajnokságot nyert a Dunaújváros. Akkor nekem a Vasműnek a vezérigazgatója, Szabó József úr, a Vasműnek a vezérigazgatója azt mondta, hogy szabad kezet kap. Annyi pénzt kap, amennyit akar. Nem én, a klubnak a megerősítésére. És a Johnny, aki szintén Szabó József volt,
a Bojánának lett a férje utána, a Radulovics, Bojána, a kézilabdás hölgynek. A Johnny azt mondta, hogy te egy nagy hülye vagy, ha elmész, bocsánat a kifejezésért. Azt mondta, hogy itt mindent megkapsz, és súlyos hibát követtem el. Na de hívott a Vasas. Hát mit mondtam volna, hogy nem jövök? Mert és a Rudi bácsi hívott rá, ráadásul, és mondtam neki, hogy jó, mi ismerjük, nagyon jól ismerjük egymást. Maga garantálja, hogy a hátam mögött fog állni, és azt mondta, igen. Na, amikor azt mondtam egyik napról a másikra, hogy én fölmondok, akkor megkértem a Rudi bácsit, hogy na, akkor most álljon ki mellettem, és a főnök bizony kiállt mellettem. Tudnék, az volt a feltétel, hogy eljöhetek, de nem dumálok a belső ügyekről. Már mondtam, hogy ha nem engednek el, én kinyitom a számat. Az elnök, akkori elnök... Ma ezt tudja, hogy működik. Egy nap gondolkodási időt kért, és azt mondta, hogy garanciát kér. Azt mondta az Ilovszky, hogy nem kell a Puskás Lajostól garancia. Ha egyszer megígéri, hogy nem fog dumálni, akkor nem fog dumálni. És akkor azt mondta, hogy ez kevés, adjam írás, mondom, nem. Még egyszer mondom, nem. Azt mondta az Ilovszky, hogy ő a garancia arra, hogy én nem fogok dumálni. Mondom, megkapta. Viszlát, elnök úr. És elengedtek. Soha többet nem edzősködtél. Nem, hála jó, hogy... De igen, még utána, hát Görögországban kaptam egy lehetőséget, illetve a Pakstól kaptam egy lehetőséget, mert akkor a Somogyi Jenő bácsi volt a Pannonér Szálloda és Vendéglátó Vállalatnak volt a vezérigazgatója, meg az MLS elnöke. És a Horváth Ede nevű ember, Győrnek a győri vagon és gépnyel, az engem kért. Mondtam, hogy sajnálom, nem megyek. Nem. És úgy került a Verebes Győrbe. És mondtam, hogy nem, és akkor hívott föl a Paks, én nekem pedig más elképzeléseim voltak, és akkor azt mondta a Paksnak egyik vezetője, megkeresett, meg a Johnny, a Szabó Jóska, megkeresett, hogy mit akarsz csinálni. Mondom, van egy telkünk, szállodát szeretnék, illetve most a Somogyi Jenő bácsinak passzoltam oda, hogy segít nekem fölépíteni, illetve tervek, mert fogalmam sem volt a futballon kívül, meg a vonalakon. És miért pont szálloda? Mert volt egy telkünk a Szabadsághegyen, még 67-ben a Földtörvény bejötténél, akkor vetette édesanyám, még ahol sehol nem volt, egy házak zavarázták egymást a Béla Király úton, és édesanyám azt mondta, hogy nem, már pedig telket kell venni. Na most a mama, amit a családba el, az nem úgy volt, hogy abban az időben, hogy felülbíráljuk. Így volt egy telkem, és így passzoltam én, vettem igénybe, és passzoltam át a Somogyi Jenő bácsinak az egészet. Addig én azt sem tudtam, mi a KFT, mi a fogalma se volt. A Jenő bácsi nagyon korrektül segített, és a Pakson pedig, hangsúlyozom, minden filléről elszámolta, tehát pénzért, akkor nem volt, hogy fölépítünk neked egy szállodát, vagy adunk egy lakást, ugyanúgy beugrót kellett mindenhova eszközölni, úgyhogy segítettek nekem ebbe, de egyetlen kikötésem volt, hogy csak fél évre megyek. Utána leléphetek, és a szerződésem is addig szól, és azt mondtam a Jenő bácsinak, hogy akármit csinál maga, vége van, nem edzősködök soha. Még egyszer kért fel a Rudi bácsi 3-4-5 év múlva, hogy segítsen, mert a
utánpótlásra nincs edző. Igen, de mondom, hát azt már ingyen vállaltam. Mondom, nem. Na igen, mondom, visszamegyek. Mennyi pénzt kér, mondom, semmit. De akkor megyek, amikor akarok. És ez volt az utolsó. Ez volt az utolsó. Nem is hiányzott, soha nem bántad meg, hogy... De igen. Én azóta semmit nem szeretnék jobban, mint edzősködni. Meg beleszólni. Tehát hány év után jött ez a belső vágy? Egy év után, annak idején. Na de hát akkor még fiatal, akkor még lehetett volna. Ne. Igen, csak itt hol ide, hol oda kellett menni. Uh-huh. Na most itt a feleségem is erősen fék volt, mert azt mondta a feleségem, hogy mehetsz egyedül. Se a gyerekek nem mennek, sem én. Na most ez nem, uh-huh. nem jött be. Így legalább most már 50-valány éve házasok. A gyerekek? Nem. Ez bizony... Te házasságot most már 50-valány évig. Mennyi? 65. Mennyi? 57. 57, azért mondom, hogy 50. Alábecsülöd. 57. És ugyanazzal a Mária nevű hölgyel, akit annak idején a általános iskola udvarán, mint 8. osztályos, én 3. gimnazista voltam, megláttam egy kis rövid szuknyába ugribugrizni, és mondom, azaz, az is lett. És már úgy néz ki, hogy az is marad. Hála a jó Istennek. Erőt eszembe, nem sok idő marad, de mégis, ha tudod. Én úgy hallottam, hogy igazából nem sokon múlott, hogy nem lettél pap. És ha pap leszel, akkor viszont nem leszel labdarúgó. Az nem biztos. Édesanyám azt mondta, hárman voltunk testvérek, édesanyám azt mondta, hogy egyetemet kell végezni. Nem érdekli, hogy mit, uh-huh. hogy egyetemet de kell. Igen. És amit a mama mondott, azt a papától kezd, ott nem volt a megbeszélés tárgyát, ez nem képezhette. Hát ugye, és mit mondott a mama? És a édesanyám, én orvos szerettem volna először, a Debrecenben adott is volt minden, igen. a Deacon keresztül adott is volt minden, igen, csak az egyetemen is idézőjelben le volt rendezve, hogy fölvesznek. Igaz, hogy kitűnően érettségiztem, tehát ez csak olyan mellékzönge, hogy segítenek, mint a többi más orvostan hallgatónak is. Igen, csak egy bökkenő volt. Be kellett volna járni oda. Ott meg kell fogdosni ugye mindent, ott nem úgy van, hogy távgyalogló, vagy távirányítással, vagy home office-ba járunk egyetemre, és akkor azt mondta édesanyám, hogy hát akkor a jog. Tanár, mondom, oda nem, jog. Hát akkor mondom, a jog. És így lettem én jogász, hála az Antafi Gyurka bácsinak Debrecenben, vagy Szegeden ő volt a rektor, és nagyon sokat segített abba, hogy a vizsgákon tudjam úgy beosztani, a vizsgákat tudjam úgy beosztani, hogy tanulna is tudjak, úgyhogy, de utána még a jogon kívül végeztem én TF-et is, végeztem vendéglátó főiskolát is, a Boros Péter nevű tanár úr volt az osztályfőnököm, ő írta alá a indexemet, a későbbi miniszterelnök úr. Úgyhogy így lettem én jogász, szép titulus van mellé, egy nagyon rövid időre dolgoztam a legfőbb ügyészségen, de nem nekem való volt ez a, nem az ügyészség, hanem így általában a jogi szakma, és azóta én csak a vonalakon belül tudok gondolkodni, és úgy gondolom, hogy ahhoz értek, bár ezt egyszer 5000 néző a Diósgyőri főlelátóról egy rossz cserénél a 6-os helyett a fordítva tették föl a 9-es táblát, és mindjárt jött a reakció, hogy hülye vagy. Tehát ez pillanatok alatt kétségbe vonták, kivonta több tízezer ember. Sajnos időnk lejárt, azért azt tegyük hozzá, hogy egy kétszeres magyar bajnok, ahogy mondtam, lesz még magyar NB1-es bajnoka Vasas? Látni fogod még őket? Mint NB1-es bajnokként ünneplő csapatot? Hát egyelőre nem kellene olyan messzire nézni,
a jövő maradjunk, év, maradjunk a realitásnál, a jövő év végére nézzünk, ott kell biztatni a játékos állományt, illetve a vezetőknél, edzőnél el kell érni azt, hogy ezek pénzért dolgoznak, azt csinálják, amit szeretnek, tehát tessék küzdeni sokkal jobban, mint amit eddig is küzdöttek, akkor ha eddig is így küzdöttek, akkor 4 éve nem koptatnánk a másodosztályt. Tessék többet kiadni magukból. Remélem, megszívlelik. Köszönöm szépen. Én köszönöm a beszélgetést. További sportosat.